Kukurona koró, repülés a végén, ha elkapja a srác, az mindig nagy élmény, blokkok és redfing, legyen megmutató. Tása, tájékoztatlak, hogy felvétel készül. Sziasztok! Ez itt a No Dumping Takács György vagyok, és szokás szerint itt van velem Hamar László. Szia, Laci! Na kérem, mai programunk a legutóbbi beszélgetésünk óta lejátszott mérkőzéseken így szépen végigmegyünk, aztán kicsit átbeszéljük így a félidőt, és aztán, ha még marad egy kis időnk, akkor az U20-as világbajnokságról is teszünk némi kis említést. Na hát akkor kezdjük a meccsekkel. Ugye volt itt június 1-én egy Sportsziget Heroes, amit 15-5-re nyert a Heroes. Különösebben nincs mit beszélni erről, nem? Ez egy ilyen várható eredmény volt. Igen. Hát figyelj, az elején egyből 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 0-ra vezet a Heroes, az gyorsan tölt. Igen, azzal együtt egyébként, hogy a Sportsziget, azt hiszem a legjobb eredménye eddig a Heroes-zal szemben a 15-1 volt, úgyhogy ahhoz képest ez egy igen jelentős előrelépés, úgyhogy a Sportsziget szerintem idén az egy jó szezont futnak, ahhoz képest, hogy majd mindegy megbeszéljük, hogy állnak a tabellán. Utána június 2-án volt egy Out Mufa. Hát nem tudom, én egy rémületes csalódást éltem meg, nem tudom, te hogy vagy vele. Ugye 15-4-re nyert az Out. Szerintem itt azért esetleg már, hogy mindannyian bíztunk abba, hogy talán a Mufa az Outot is meg tudja fogni, és akkor így meccsben tartja a Heroes a bajnoki címért folytatott versengésben. Szerintem emiatt csalódás. Hát emiatt nagyon nagy csalódás, de egyébként is csalódás az a játék, amit mutattak. Tehát ahhoz képest, hogy a Heroes legyőzték, ezen a mérkőzésen, hát mintha időt utaztunk volna két évvel ezelőtti Mufa. Tehát az kapott ki ilyen arányban az Outtól. Altattak most itt tavasszal. Altattak, igen. Hát figyelj, most ez a Mufa eddig arra volt jó. Zoli 2 éve vagy 3 éve mondta, hogy a Mufának majd kulcs szerepe lesz abban, hogy megakadályozza a Heroes triplázását. És akkor röhögtünk, mert ugye mindenki azt gondolta, hogy majd Mufa lesz a bajnok. Hát nem a Mufa lesz a bajnok, hanem hát megszivatta a Heroes. Tehát erre volt jó a Mufa. Így van, de inkább magunkat szivattuk meg, de... Nem, most de mindegy, tehát valakivel szemben meg kellett szivatni magunkat, érted? Na, aztán volt egy Up and Fly Lions 14-12-re nyert az Up and Fly, mond? Váratlanul szoros lett ez a mérkőzés, nem? Hát most figyelj, hogyha a Liga kupát nézem, akkor értelmezhetetlen az eredmény. Ha egyéb előzményeket nézek, akkor meg valójában az Up and Fly-nak állt a zászló. Úgyhogy igen, végül is minden szempontból szoros. Igen, nem érthető pontosan. Ennél nagyobb arányban kellett volna nyerni az Up and Fly-nak, ahhoz képest, hogy a Lions később mondjuk milyen meccseket játszott. De na mindegy, hát ez így alakult. Az Up and Fly nagyon megy most. Na, aztán volt illetve nem volt egy Mufa Deac. Nem volt, igen. 15-0-ra nyert a Mufa, mert ezek szerint azt nem is ütemezik át. Nem. Majd lesz egy Up and Fly Mufa, vagy volt egy Up and Fly Mufa, 6. hó 15-én, amit 14-13-ra nyert az Up and Fly. Igen. Megint csak egy nem várt esemény. Hát most ez de azért nem várt, mert hogy az első fordulóban, az első meccsen a Mufa megverte a Heroes. Igen. De csak ennek tükrében nem várt. Jó. Szerintem is valóban. Az már inkább szép, hogy ilyen szoros lett, és a Mufa végülis 1 pont kapott ki. Ráadásul 14-13, tehát akkor Cap 1-es mérkőzés volt ez is. Csak úgy, mint az Fly Lions. Tehát, hogy még a Mufa szerintem egyáltalán nincsen kész, az biztos, hogy nagyon szép munkát végeznek ott a Farkas Bencéjék, de hogy most még ők nem bajnok esélyes csapat, meg nem is úgy játszanak mindig, nincs az a konzisztens teljesítmény meg végig a szezonban, nem vannak egy ilyen szép
mérkőzések, akár a Heroes elleni győzelem, akár ez az Up and Fly elleni szoros mérkőzés, de vannak ugye nagy elhasonlások is, lásd az Osprey elleni mérkőzés. Igen, az Osprey az out. Csak hogy ha esetleg valaki nem tudná, a halászsas, ugye halászsas? Hát ott vagy sas, vagy sólyom. Szóval valami a halászó madárnak a angol neve ez a... Az O betű Óbudáról Ospreyre változott. Igen, ezt emlékszem, kérdeztük, hogy miért Osprey, hát hogy O betűs állatot keresek, és akkor ott lett volna Osztriga, Ocelot, Opossum, és akkor Osprey. Azért mondjuk elég hülye. Opossum Ultimate Team, ez milyen lett volna? Kedves állatocska, hát most ha megnézem az Osprey, az micsoda, már zavar. Osprey, lássuk. Minden esetre közben még mondom, hogy lett volna egy Deac Heroes is, az szintén nem volt, de ott elméletileg majd lesz egy újratervezés, ha sikerül kommunikálnom az illetékesekkel. Az egy olyan nap lesz, amikor játszunk 2 NB1-es, vagy egy NB2-es mérkőzést is az RTK-n. Valami lesz. Halászsas. Halászsas. Mondtam, hogy halászsas. Jó van, hát most. Na. Jó van. Na, szóval akkor a Deac Heroes újratervezés, és aztán 6-16-án volt egy Fehérvár Lions Sportsziget mérkőzés, ami szerintem hihetetlen. 15-13-ra nyert a Lions, ami hát igen meglepő volt számomra. Nem tudom te, hogy... A Lions nyert, de hogy 15-13-ra nyert a Lions. Az volt a meglepő, hogy nyert a Lions? Nem. Hogy 15-13-ra nyert a Lions. Az volt a meglepő, hogy a Sportsziget 13 pontot szerzett. Az volt a meglepő. Szerintem meg az sem meglepő. Hát most éppen azt beszéltük, hogy amúgy lehet, hogy nem nyerik a mérkőzéseket a Sportszigetesek. Ennek is megvannak az okai. De hogy amúgy nagyon sok pontot szereznek, és egészen jól játszanak. Tehát, hogy... Hát ezt oké, csak a 13 még ebben a dolog így is soknak érzem. Ráadásul úgy, hogy igazából tulajdonképpen ezt behúzhatták volna ők ezt a meccset. Tehát ahogy kikaptak mondjuk a Deactól 15-14-re, ott is akkor megnyerhették volna azt a meccset, ahogy ezt a meccset is megnyerhették volna. Tehát nem az volt, hogy a végén is fölzárkóztak, hanem ott ment a pariba voltak, és akkor végül kicsit jobban jött ki a Lionsnak a vége. Tehát így kb. Ez lehetett. Ezt hallod amúgy? Mit? Valami. Igen, mi ez? Osprey. Ez amúgy van olyan fordítása ennek, hogy kócsaktól. Kócsaktól. Na, kócsaktól. Halássas, rétisas vagy kócsaktól. Ezt a 3-at találtam. Jó van. Na. A kócsaktól az jobban tetszik, de jó, visszatérve a mérkőzésekhez, vegyük komolyan, jó? 15-13, igen. De hát erről ennyit is tudtunk beszélni. 15-13, jó. Akkor utána volt egy Deac kócsaktól, így van. ahol 15-15-ön nyert a kócsaktól. Hát itt szerintem nem volt így különösebben kérdés. Menjünk is tovább. Out Fehérvár Lions. Hát megint egy 15-ös mérkőzés, hát azt hiszem, hogy ez se volt kérdés. Aztán egy Out Sportsziget 15-4. Hát ezek nem nagyon hiszem, hogy különösebb magyarázatra szorulnának, elég stabil, kötelezők az Out részéről. És aztán volt egy Heroes Up and Fly, aminek 15-10 lett a vége. A Heroes javára. Én azért tartottam attól, hogy megtréfáljuk magunkat az Up and Fly-jal is, de végül is azért ezt gondolom, hogy elég a kezdeti szöszmötölés után elég magabiztos folytatás következett, és végül a Heroes behúzta a mérkőzést. Igen, azért Up and Fly-nál mondjuk el, hogy ők például a félidőt a coachoktól ellen megnyerték. Igen. Hát ugye nem volt alaptalan az a félelmet, hogy... Azért mondom, hogy igen, tehát én is azt gondoltam, hogy ők azért az, hogy így verték a Lions-t, verték a Deacot, verték a Mufát, tehát hogy ők azért úgy nagy kanállal zabálták a sikert, és aztán úgy fordultak ránk.
Ráadásul azért magabiztos volt az első fél idő legalábbis az out ellen is, szóval na, azért kicsit így tartottam tőle, hogy kicsi hektikus a Heroes teljesítménye idén, és benne lett volna a viccesség a történetben, de végül is nem volt benne. És szerintem egy tök jól összeállt kis egységes csapat. Ezeket a Molnár tesók nagyon ügyesen hozzák, meg Csepiniki is egészen jól játszik. És ez a Hoffer Bence van náluk, igen. Hát, így megvannak a karaktereik, amelyik tavaly mondjuk úgy hiányoztak, és akkor most így ez egy éremesélyes csapat. Aztán meglátjuk, hogy mi fog történni. Yes. Na, hát akkor nézzük meg itt a tabellát, így nagyjából fél időben. Van, akik túl teljesítettek meccsszámban, valakik alul teljesítettek meccsszámban, de azért a többség így tényleg fél időre áll. Na szóval a Sportsziget 7 mérkőzéssel, 7 vereséggel áll az utolsó helyen, de ahogy beszéltük is, én azt gondolom, hogy nagyon korrekt eredményeket hoznak. Tehát ez a mínusz 46, ez szerintem tavaly sokkal nagyobb volt. Most nem néztem meg, hogy hogy álltak fél időbe, de szerintem ilyen 100-as nagyságrend lehetett a különbség, nem tudom. Úgyhogy... Biztos, látszik, hogy van előrelépés, tehát azért helyenként, időszakonként jól játszanak. Most nyilván a Heroes meg a coachoktól elleni vagy kikapás nagy mennyiség az benne van, tehát ez nem is kell, de a többi mérkőzésen azért itt voltak szép eredmények, helyenként tényleg, ahogy mondtam, időszakonként jól játszanak, pontgazdagon. Hát itt tényleg mindig az a kérdés, amit elmondunk, hogy azok a fiatalok olyan maradnak-e és tovább folytatják-e, mert ha igen, akkor azért előbb-utóbb azért beérik egy olyan eredmény is, hogy nem arról beszélünk az utolsó helyen, hanem előrébb is. Hát elkezdenek nyeregetni, igen, és akkor fellépegethetnek. Mondjuk ugye ez nagy pek nekik az idején, hogy gyakorlatilag ugye ezek a ifjú vagy utánpótlás csapatok ugye az első osztályból gyakorlatilag lementek a másodosztályba. Igen, és igen. Ugye ők most ott vitézkednek. Ugye nekünk a Riverside az outnak hogy hívták az out? Trust. Jó, de például láthatták a Deacot is, tehát csak mondom, tehát hogy... Persze, benne van, de hát ugye ott azért, na mindegy. Na, és akkor következő, hát 6. helyen van a Deac. Na hát azt nem láttad jönni, hogy a szezon elején, hogy ez lesz. Hát a nagyon szezon elején nem, utána a szezon közben a történések után... Na nyilván, persze. Azért úgy várható volt. Vagy nem ez volt várható, hanem az, hogy ott valami nagyon félresiklott, rosszul terveztek, vagy rosszul gondolkodtak, hogy mi fog történni ott májusban, de mindegy. Ezt nem tudom. Annyi biztos, hogy az a tavalyi nagyon sok játékos most meg nagyon jó, tehát ez gyakorlatilag bronzéremmel zártak, ugye megverték az autót, szóval nem ez volt a terv, azt gondolom, az idénre. Úgyhogy én minden esetre szeretném, ha kiegyenesednének ott a dolgok, és aztán akkor jövőre, vagy már ősszel esetleg előbbre lépnek, vagy jövőre mindenképpen, úgyhogy én azért bízom benne, hogy nem végleges ez a lefele tartó dolog, hanem majd visszapattannak. Lions. Na hát a Lions se ide vártuk, szerintem. Én legalábbis biztos nem. Én inkább a dobogóhoz közelebb, szóval a dobogóra esélyesek közé tippeltem. Ugye ők 7 meccsen 2 győzelem, 5 vereséggel állnak. És még van 5 mérkőzés hátra nekik. Szerintem a dobogó az valószínűleg az most már így. Hát azt nem hiszem, hogy meg lenne, igen. Idén nem. Kétségkívül, de ők ne felejtsük el, most értek vissza ebben a szezonban az első osztályba, tehát hogy... Igen, csak ez a ligakupa, ez egy nagyon félrevezető történet volt. Ez egy nagyon rossz. Ez egy nagyon rossz kiindulási pont volt ez a ligakupa, meg kell, hogy mondjam. Hát neked, én mondtam neked, hogy ez egy felkészülési időszakban vagyunk, még nagyon az elején vannak a csapatok, meg én ezt jeleztem már akkori műsorban is,
Jó, de én nem tudom, akkor egy ilyen kupát el kell pocsékolni arra, hogy ez egy ilyen legyen, na mindegy. Szerintem annyi pénzért az, hogy egy csapat tud játszani 3-4 kvázi edzőmérkőzést, azt szerintem megéri. Jó, hát bár csak a Heroes-t felhozta volna az a 3 edzőmérkőzés. Hát most te gondolod, akkor Heroes fel is vezetem, negyedik helyen tanyázzunk. Ja. Tanyázik a csapat, ugye 5 mérkőzést játszottunk le, 3 győzelem, 2 vereség, 70 szerzett és 52 kapott 18-as gólkülönbséggel. Itt a nagyon nagy probléma az első fordulóban történt Buffalo vereség, mert ha az nincs, nyilván de azért van De van. Ez a igen. hogy használjuk. Ha az nem történik meg, és az autó ellen kikapunk, ami szerintem bármikor előfordulhat, nem egy nagy szégyen, akkor nem lenne semmi gond. Így most ez a probléma áll fenn, hogy nem a saját kezünkben van a sorsunk. Tehát, hogyha innestől kezdve nyerjük is még a 7 mérkőzésünket, akkor sincs meg a bajnoki cím, tehát valakinek, ha nekünk nagyon jó legyen, akkor ahhoz meg kéne verni valakinek a kócsaktól rajtunk kívül. Amit pillanatilag nem látjuk. Nem látjuk. Ezt a valamelyik csapatot. Persze hosszú még a szezon, meg itt a nyár, mennek külföldi versenyre a csapatok, tehát most nem ezt kívánom, de lehet sérülés, összeveszés, otthagyja, megunja, elmegy külföldre, most nem játszani, nem tanulni, tehát még ezt nem tudjuk, ez bármi előfordul, tehát hogy de most jelenleg ugye azt látjuk, hogy a coachaktól első számú favoritja a bajnoki címnek. Hát aztán meglátjuk, hogy mi lesz az ősz végén. Yes. Na, akkor Up and Fly. Up and Fly visszatér a dobogóra. Én azt gondolom. Tehát most ez... Igen, jelenleg ugye a harmadik helyen vannak. 6 mérkőzés, 4 győzelem, 2 vereség, 78 szerzett, 66 kapott és 12-es gólkülönbséggel. Ahogy előbb is mondtam ott a Heroes Up and Fly meccsnél, hogy jól összeállt ez a társaság, most megvannak ugye a karakterei, amik tavaly mondjuk úgy hiányoztak még, persze akkor is ott voltak a Molnár testvérek, ott volt a Júlcsi, ott volt a Hoffelberg, szerintem meg a Csepinik is, de hogy most így előre léptek, ami egyébként a Heroesnál nem történt meg, lásd az első fordulót, a neveket nem mondva, de mondva akár Lázárék nem hozták azt, nem léptek előre az ábelék helyére, akik ugye nem voltak azon a mérkőzésen, téma lezáró vissza az Up and Fly-ra. Megvannak, ügyesen játsszák azt, amit játszanak, ugye abszolút dobogós, hogy éremesélyesek, de nem bajnok esélyes csapat. Igen. Na hát aztán a második helyen ugye ott a Mufa, 6 mérkőzés, 4 győzelem, 2 vereség, 73-57, 16-os pontkülönbség. Hát ugye nekik jól indult, Heroes legyőzésével. Hát úgy jól indult, igen. És aztán itt behúzták a kontraféket a autó ellen, és azóta meg a Up and Fly-tól is kikaptak, úgyhogy ők is kiszálltak a bajnoki címet, nem is, hát mindegy, ők sem bajnok esélyesek most már, még idén biztos, hogy nem. Ugyanaz a probléma, mint mondjuk a Sportszigetnél, bár ugye most egy elég nagy szakadék van köztük, hogy ez egyfolytában ugyanazt a teljesítményt nem tudják hozni. Nyilván ez még kell egy kis idő, de az is látszik, hogy azért van előre lépés. Akár egész mérkőzésen lásd a Heroes ellen, bár ez egy speciális eset volt, vagy akár így a mérkőzéseken belül is valamikor. De ahogy előbb mondtuk, ugye a csapatoknál, mérkőzéseknél bennük van ez a óriási elhasalás, lásd a coachaktól elleni. Szörnyű produkciót. Igen. Szörnyű produkciót. Jó, na, hát akkor nézzük az autót. Ugye 7/7-tel húzzák a primet, hogy viszik. 105-49, 56-os pontkülönbség, tehát nagyon patika minden. Robognak a harmadik bajnoki címük felé. Igen. Az a kérdés, hogy kétszer meg tudja a mezőny lepni őket. Én azt mondom, hogy nem, de hát ahogy előbb mondtam, sok hosszú még ez a szezon, bármi előfordult, hát meglátjuk. Igen.
Egy dologra azért hadd térjek már ki, hogy míg ott a szezon elején már Liga kupán említettem, úgy láttam, hogy a Marci kicsit visszahúzódott tehát nem annyira minden rajta keresztül megy. És hát azért felhívnám a figyelmet, hogy a korábbi években az outnak a pontjai, az asszisztjainál, mondjuk kb. A szerzett pontok 80%-ánál a Marci volt az assziszt. Most ez alig 20%. Tehát 105 pontnál 22-nél a Marci az assziszt. Ami azt gondolom, hogy azt jelenti, hogy itt ő mégiscsak leadott a jelenlétből. Igen. Egyértelműen. Tehát vagy nézik a no dumpot, és... Nem. Akkor ők is arra jutottak, viszont amit én mondtam már tavaly is szerintem, meg azelőtt is, hogy a többfejű sárkány veszélyesebb az egyfejű sárkánynál. Ez egy olyan gyönyörű metafora volt, hogy majdnem tehercsöppenek. Könnyezek. Gyönyörű. Nem tudom, gyönyörű. Hát jó, igen. Kevesebb kétség, igen. Jó, tehát máshogy játszanak, de minden esetre eredményesen, az biztos. Ez viszont biztos, hogy nem másképp játszanak, tehát hogy... Úgy értem, hogy nem egy kézen megy át minden nap. Vagy lehet, hogy átmegy minden a kezén, csak jobban leosztja a lehetőségeket, annak érdekében, hogy a srácok jobban motiválva legyenek. Például. Hát egyszerűen nőttek a gyerekek, azért ott is sok tehetséges fiatal van, és nem Marcnak kell bedobni, hanem már ők is elmerik vállalni. Az is lehet. Az is lehet, igen. Hát csak, igen. Jó, oké. Na, akkor átbeszéltük? Igen, hát szerintem van egy olyan érzésem, hogy hamarabb lesz külföldön kócsoktól hősök mérkőzés, mint itthon, de igen, átbeszéltük. Ezt hogy érted? Hát a Varsóban UC-esen én ide a bököt, hogy összesorsolnak minket. Minket állandóan összesorsolnak, tehát nem tudunk külföldi versenyre menni úgy, hogy ne játszunk az auttal. Nem tudom, biztos Padovában nem kellett? De Padovában nem kellett? Tényleg? Nem, Grazba kellett. Ja, Grazba kellett, jó van, oké. Jó, oké. Na, akkor forduljunk rá, ha gondolod, az U20-as világbajnokságra. Nemzetközi vonalra, ugye időrendben leghamarabb az a U20-as világbajnokság lesz, amit én meg nem mondok, hogy hanyadikán kezdődik, de a magyar csapat ugye tehát 16 csapat nevezett erre a világbajnokságra, egy igazi nemzetközi mezőny. Birminghamben lesz, és hát mi a B csoportba kaptunk besorolást. Nem tudom, hogy ezt így nézted-e. Nem, légy szíves. Szóval, hogy a mezőny az úgy áll, hogy van ugye Svájc, Olaszország, Hollandia, Magyarország, Kanada, Szingapúr, Kína, Kolumbia, Lengyelország, Mexikó, Franciaország, USA, Ausztria, Lettország, visszatértek a lettek, azért ez nem semmi, és még van 2, szerintem, mert 14 volt, én meg nem mondom, hogy most kik, mert most nem tudom fejből. A mi csoportunkat néztem, vagy mentettem ki, azt tudom. Mi a B csoportba kerültünk, Kanada, Szingapúr és Kína az ellenfelünk. Furcsa mód, mi vagyunk szerintem a második kiemeltek címvédőként, de... Hát mondom, az Egyesült Államok az első esetleg, nem? Hát nem, szerintem a Svájc az első. Ja. Jó. Igen, Svájc az első, ez azért furcsa, mert címvédők vagyunk, tehát ez nem Európa-bajnokság, hanem világbajnokság, de mindegy. Ezen nem múlik a Spirit, remélem. Első kiemeltek, vagy második kiemeltek vagyunk. Hol a szarban van ez? Miért nem láttam én ezt? Igen, tabellát küldött, tehát a Lővi Andi, és ott néztem, és akkor hogy itt ilyen levelezések vannak, értem. Hát tudnád, na mindegy. Hát még véletlenül se osszá meg senki a Flying Disc TV Facebook csoportján ezeket a dolgokat. Véletlenül se, gyerekek, véletlenül se.
De most ez nem az a hibája, hát szerintem vannak ott ilyen kompetens személyek. Hát te hibád, hogy nem osztottad meg. Ja, hát van 2 szövetségi edző, hát csak nem, hát nem. Azok se osztják meg. Hát persze, végül is ki nem szarja le, nem érdekel senkit. Különben is mindenki EB meg olimpia lázba ég majd az idén nyáron, nem? Ja, igen, hát én nem. Ja, hát én is mondjuk nagyjából átalszom a meccseket, úgyhogy tök nem érdekel, na mindegy. Én ilyen félszemmel nézegetem, tehát annyira nem. Ja. Sajnos. Jó, hát szóval meg kell mondjam, hogy igen komplex mezőny állt össze. Tehát ahhoz képest, ami ugye tavaly is volt az EB-n is. Tavaly az EB volt, ott azért nehéz. De az maga akkor is egy szűkebb mezőny volt, bár mondjuk Európából azért az erősek, azért ott voltak, ugye olaszok, franciák. Lengyelek is. Szóval és jó csapatok voltak, de mit tudom én, szóval nem volt 16 csapatna. Azért Európában van 16 ország, ahonnan összejött volna 16 csapat. Ugye 22-es ugye U20-as VB-n, jól emlékszem, 7 csapat volt, tehát ehhez képest ugye azért a több, mint a duplája. Hát könnyebb eljutni Birminghambe biztos, mint hol volt legutóbb a VB? Wroclawba. Wroclawba, igen. Hát nem, szerintem izé volt inkább ott az ilyen Covid utóhatás hülyeség volt. Mert azért emlékezzünk, hogy amit az amerikaiak ott voltak Openben, nem? Openben is, meg szerintem nőibe is, tehát mindenben ott voltak, csak csak izében, nem mixben. Most már ott vannak abba is, tehát... Na, nézzük a magyar keretet. Kíváncsi vagy? Hát légy szíves. Hogy áll össze? Én úgy tudom, hogy már nyilvános, ha nem, akkor elnézést kérek. Fazekas Milán, Kócsak Tollos, Gubek Lázár, Klément Ferenc Mátyás, Kókai Lili, Hősökös, Kőhalmi Hinfi Júlia, szerintem ő oroszlános. Lőri Petra, Hősök, Márkus Benedek. De most ezt ős autós, nem? Tehát Kócsaktól. Szerintem. Matus Márk Olivér Sportszigetes, Miksa Mikán Hősök, Molnár Bence, Molnár Levente Appenfly, Nádai Dorottya Sportszigetes, Profanter Laura Anna, Rubicek Márk Kócsaktól, Sziklai Regina helyett én úgy tudom, hogy Ihász Blanka, bocsánat, Mufás, Szilágyi Alexandra Leona Kócsaktóllos, Tóth Eszter szerintem Appenflyos, és Víg Kata Kócsaktóllos. Én úgy tudom, hogy ez az utazó keret, és még egyszer Sziklai Regina helyett Ihász Blanka Ufából ment a utazó keretbe. Ez a mezőny. Én úgy tudom, hogy a szövetségnek az elvárása, remélem, hogy most nem titkot árulok el, hogy a legjobb 8-ba kerüljön be. Az, hogy abban belül 8., első, vagy valami, az mindegy, de hogy a legjobb 8-ba kerülés a cél. Ja. Így hallgatunk. Hát nem tudom. 8-ba kerülés. Igen. Jó. Nem tudom, ez a realitás? Nem, hát ezt nem tudhatod. Hát most 2 évvel ezelőtt mindenki azt gondolt, hogy Kolumbia fú de fasza lesz, mert ugye azért felnőtt. Ezt, hogy nem tudhatom, csak hogy magunkhoz képest. Hát magunkhoz képest a 22-ben tavaly is azért azt vártuk. 22-ben azért, hát szóval legalább valami éremre számoltunk. Jó, mondjuk persze ez azért masszívabb mezőny nyilván. Hát azért 23-ban is az EB-ben is milyen erős mezőny volt. Mondom, ebből kiindulva most erre a VB-re még erősebb mezőnyt számít a szövetség, elnökség, beleértve engem is, tehát akkor most így beszélek, mint olyan, akinek köze volt megfogalmazni ezt az elvárást. Ugyanakkor meg kiment egy olyan generáció, ugye? Ebből a hát igen, vágom, értem. Tehát ugye azért ez is, de
mint ahogy mondtam, vannak ilyen tehetséges fiatalok és ügyesek. A két szövetségi edző úgy döntött, hogy ezt a keretet szeretné maga mellett tudni a világbajnokságon. Mi ezt elfogadtuk. Ha tényleg olyan erős a mezőny, mint ahogy gondoljuk, és nem ilyen mellélövés, mint 2 évvel ezelőtt a Kolumbia, aztán eljöttek 11,5 évesekkel, akkor az egy tök jó, és akkor az egy képességeinknek, mivel azt mondjuk, hogy a legjobb 8 bekerülés, és akkor abból lehet akár érem is, tehát nem erről van szó, hogy 8 év. Így szerintem az reális. Jó, végülis jó ez így, mert tulajdonképpen nem lőjük túl a dolgot, nincs az, hogy valami nagyon nagy nyomást helyeznénk a társulatra. Igen. Alul se, ez a 8, ez jó, oké, 8 jó. Én azt gondolom, hogy ez így reálisan benne van. Én nem tudom, hogy mennyire lehetne sokkal jobb társaságot kiküldeni. Nem gondolom annyira, nem látom. Szerintem jól össze van válogatva ez a társulat. Kétségtelenül, hogyha most belegondolok, akkor azért nagyjából itt ilyen 16 és 18 év körüliek van. 16 felé húznak inkább, nem? Tehát 16-17 évesek. Hát figyelj, hát a 2006-osak, azok most már 18-19 évesek lesznek. De ebből sok van? Na, a Molnár Bence szerintem ő már kifutóba lesz, tehát ő neki már nem nagyon van több 20-asa. Én a sajátjaimat tudom, ugye Fecó 2006-os, Lili 2006-os, Pepa 2006-os, tehát ők már 3-an. Molnár Bence biztos, hogy kifutóban van, tehát hogy ő se lesz már több 20-as, 4 játékos, 2 fiú, 2 lány. Akkor hát Mikán Lázár, hát nekik nem, mert ők 2007-esek, meg talán 2008 tehát nekik ugye 2 évente van ez, na mindegy, szóval ők se a nagyon fiatal, már ebben a korosztályban. A kócsaktóllos lányok, én nem tudom, hogy hanyas születésűek, de ők lehet, hogy nekik van még legalább egy 20-as. Hát én emlékeim szerint a 22-esen voltak ilyen 14-5 évesek, ilyesmi? Vagy még kevesebb? Lehet, nem volt. Persze, ilyesmi. 14 volt talán a Szasza. Na, hát ez fantasztikus. Akkor most 16 kb. Nem? A Fazekas Milán én nem tudom, hogy hány éves, meg ez a Márkus Benedek se, hogy de nem az van, hogy itt a 10 akárhány játékosból 10 akárhány játékos 19,6 éves. Tehát érted, nem az van, hogy már mindenki kifut. Hát... Na mindegy. Tehát azért viszonylag fiatalok a 20-as, ahhoz képest, hogy 20. Igen, ahhoz. Igen. Jó. De jó, ügyesen össze van válogatva, szurkolunk nekik. Kik az edzők? Ha nem te. Paksai Márton a kócsaktól, és a fel és repültből Halász Júlia. Nekem a kócsaktól ez úgy megtett, ez azért faszal. Szóval az igen, látom, ez beragadt, igen. Hát teljesen autizmus tör ki a fejemből. Autista vagyok, na mindegy. Hát, a Paksai Marci ugye az Outból, vagy Osprey Ultimate Teamből, és a Halász Júlcsi az Up and Fly csapatából. Ők ketten a szövetségi edzők. Teher nélkül dolgozhatnak. Mondom, ez a cél, hogy a legjobb 8-ból hogy be kellene kerülni, aztán ott azon belül mit érnek el, hát reméljük, hogy örömjátékkal és tímet védenek, de mondom, a legjobb 8, azzal elégedettek lennénk. Jó, hát ez reális. Ez egy ilyen középfutas. De most érted, sok minden befolyás, ugyanúgy, mint Limericknél, hogy az első meccsen megsérül a félcsapat, akkor onnastól kezdve. Ja. Na mindegy. Ez. Most nem tudom, a többi nemzetközi verseny, az inkább már a Heroes-t érintése, már úgyis erről beszéljünk-e, hogy ez majd a jövő zenéje. Már hogy a Wroclawról, Varsóról? Hát én úgy tudom, hogy a lányok mennek a Princess meg a Princess Cup-ról. Hát figyelj, ha vannak infóid, legyen, beszéljünk arról is. 30-áig kellett jelezni a részvételi szándékot, meg azt, hogy mennyi kaja kell, meg hány játékos, meg mikor érkezünk. Én ezt megtettem, azóta se jött válasz, úgyhogy nem tudom, hogy mi van ott a szervezéssel. A Princess Cup-on? Cseszke Budajovice,
az augusztus szerintem 3-4-én egy ilyen ösztrogén versenyt szoktak szervezni ott Csehországban. Jaj. Nem vagyok vissza, csak hát most én egyszer voltam. Nem vagyok hingsoviniszta. Én egyszer voltam. Jó az. Hát igen. Nem. Megint rákeresek a belépők nem jött még info. Jó, és akkor oda elvileg megy egy Heroes, egy hősök csapat, kiegészülve 3 mufás lánnyal. De tényleg ez semmi, tehát hogy eredménykészen semmi nincs, csak hogy érezzék jól, hogy játszanak, mennek sok, vagy többen mennek ilyen MB2-esek, meg U15-ös játékosok is. Aztán végül lehet, hogy csak MB2-esek mennek így, meg MB1-esek, nem mindegy. Ez lesz időben a következő a Birminghami VB után, és akkor elvileg augusztus közepén megyünk a EUCS, vagy EUC kiejtéssel a Varsóban a Summer Tourra, ami hát arról sincs semmi információ, csak az, hogy hol lesz a verseny. Tehát, hogy se... Varsóba. Varsóban a pálya megvan már. Pálya megvan, igen, hála az égnek, de hogy egyébként semmi információ nincsen. Annyit azért tudtunk belőlük kiszedni, hogy az utolsó mérkőzésnek 17 óra körül lesz vége vasárnap. Hát ez nagyszerű. De úgy kellenek információk, mert az emberek ilyenkor nyaralnak lassan, és ha elmennek nyaralni, akkor marra nehéz elkezdeni szervezni ezt, meg azt, hát mindegy. És biztos vagyok benne, hogy valamilyen indokkal, hogy a magyar csapatok jobb vannak egymással, ezért összefogják őket sohasem, biztos. Érzem azt. Érzem. Érzel ezt? Igen, érzem, hogy fizetünk 1 millió forintot azért, hogy a kócsaptollal játszunk. Az igen. Na mindegy. Ennyi. Hát biztos, ugye most már van egy ilyen ranglista. Van, valahol van. És akkor elméletileg lehet, hogy annak alapján dobálják már szét a mezőnyt. Nem hiszem, figyelj, most ide, ez ugye csak mix mezőny, tehát Padovában volt Open meg Mixed, női nem. Na de a ranglista az mix mezőnyre vonatkozik, tehát. Azt én értem, csak hogy tökre nem ugyanazok a csapatok lesznek, mint akik Padovában. Jó, de voltak más versenyek is, hát mit tudom, ott egy lista, hát most a Radai rossz sem tudja, hogy azon most hány csapat, azt látom, hogy hány csapat van, csak hogy ez végül is majd, hogy befolyásolja ennek a Summer Tournak a csoport összeállítását. Hát most én nem tudom, csak ötletelek. Most, imádom a frisbee-ben azt, hogy gyakorlatilag 1 hónap vagy másfél hónap múlva van ez a verseny, és szart se tudsz róla. Tehát ez egy tök imádnivaló dolog. Hát reméljük, hogy jövő nyáron máshol is lesz ilyen Summer Tour, ami nekünk közelebb van, és ott már június legelején tudunk majd mindent. Június? Júni, értem. Én igazából a legszívesebben már egy áprilisban ez így lesz, persze órára pontosan is kész. Nem változtunk, ehhez kell alkalmazkodni. Én 1 évvel előre mondanám ezt így. Hát azért ott még bejöhet a Covid, vagy valami újra. Jó, oké, most ilyenek vannak, persze. Ebben a rangsorban most mi a 12-ek vagyunk, úgyhogy még az egy ilyen tök jó. Hát meglátjuk, hogy milyen lesz ez a Varsó. Nem akarunk előrefutni, de jó lenne egy jobb eredménnyel zárni, mint mondjuk a Padovajt, ami 50%, 6 meccsből 3 győzelem, 3 vereség. Itt amiket néztem, EUC-es valami rákeresek, én úgy láttam, hogy 12 csapat lesz most ezen a Summer Touron. Nem, ezen valahol már láttam, és most itt nem nagyon lesznek ilyen brit, meg német csapatok. Inkább ez egy ilyen közép-európai mezőny lesz ez most kimondottan. És nézem. Talán jobban fog feküdni. Hát most ehhez képest van egy tartó Turbulence, ES, ez
vagy észt, vagy nem tudom, mi akar lenni, eszpanyol, de nem, az ESP. De mindegy, van csak 3, van, vagy ES. Van, mondom neked 4 lengyel, 2 magyar, 2 osztrák, 1 török, 1 ír, 1 svéd, meg 1 ES. Azt nem tudom mi. Melyik országnak a rövidítése angolul, hogy ES. Észtország, de hát ez EST, na mindegy. Szóval, hogy észt csapat. Na, ez egy nemzetközi mezőny, na igen. Na hát, ez. Igen. Akkor tévedtem ezzel a... Én azt hittem, hogy több lesz az ilyen cseh, meg szlovén. Jó, hát mégsem britek, meg németek, tehát... Ja, hát te bár mondjuk az írek azok, ja nem, azok nem britek, de mindegy. Nem britek. Bár attól függ, milyen írek. Moszkítók itt vannak, itt lesznek, úgyhogy... Akkor azokat lehet revansolni. Így van, akkor vissza lehet vágni. Ja, hát bízzunk benne. Na mindegy. Jó van. Hát ez jó hosszú lett ez is. Köszönjük. Ez is jó hosszú lett szokás szerint, igen. Na hát akkor ennyi volt a móka mára? Igen, már szemüveget is levettem. Jó van, akkor hogyha ennyi volt a móka mára, köszönjük a figyelmet. Hát nem tudom, majd valamikor jövünk, nem? Nyáron majd. Majd a nyári eseményeket így megbeszélgetjük, meg aztán beharangozzuk az őszt is, meg mit tudom én, valamikor augusztus végén, ilyesmi. Jó. Na hát akkor köszönjük szépen a figyelmeteket. Valamikor augusztus végén találkozunk. Sziasztok! Hello! Kapcsolom. Felvétel. Én meg megyek fel a Facebookra, aztán sorsolok, aki nyerte meg a... Ja, tényleg azt nem hirdettük ki. De most mi a fasz van? Most látsz? Még mindig rögzített. Jaj, már. Kezdtek meg csak a kocsiban ültem, fogalmam nem volt, hova kerültem. Aztán a Jeffhez kisétáltam, behúzott a dolog, mit cifrázom. Wroclawban tudod a döntőig érve, az volt bizony a fordulat néve. Lacival pár söröcske mellett, bizony ez több nem kellett. Tudtuk, valamit ki kell találni, tudám néven lehet megtalálni. Eddig több mint 100 videót toltunk, készülhetsz, hogy holnap leoltunk. Korona, beküldés a végén, ha elkapja a srác, az mindig nagy élmény. Blokkok és redfing, majd el megmutatom, ez átidő.